Hát itt már jártak a sajtó munkatársai, legalábbis majdnem mindenki, akiket beengedtek. Ez egy ma is működő szerzetes rend, a nagyvilágban közel 2 júniusban. Nagy Magyarország. Parancsoljon, nem tudom, hogy hol van a többi munkatárs. Tisza István. Miniszterelnöki portrék sorakoznak végig. Kell kétszer elmondani, és menjünk beljebb, hogy legyen hely. Jó. Melyik volt Orbán Viktor helye? Itt hátra van húzva ez? Amin van egy ilyen korona. De szép ez.